Akkor most a markomban vagy felkiáltással betelepszek egy kis hokedlivel a kád mellé, csupa szappanhabosan nem tud kimenekülni a gyáva. Kukucs! Sziasztok! Ismét vidám, szabadidős tevékenységekre öltöztem. Madár Veronika vagyok még mindig, és ahogy ígértem, nem úsztok meg pernahajderek. Egy korábbi videómban beszéltem már róla, hogy mekkora hipohonder vagyok, meséltem a vakcina favoritjaimról, az első Covid elleni védőoltásomról, a vélt és valós mellékhatásokról. Ebben nem megyek bele megint. Ha kíváncsi vagy és bátor, akkor a fenti ajánlóra kattintva te is megnézheted, hogy miket zagyváltam erről a témáról össze-vissza. Azóta ismét eltelt pár nap, és jelentem, egész kulturáltan érzem magam, és lassan át is teszem a fókuszt egy újabb feladatra, aktívan elkezdek aggódni a vakcina második dózisa miatt. De hogy ne térjek el nagyon a témától, mert ebben tényleg jó vagyok. Szóval az első után 8 nappal kaptam egy kis meglepit. Ez egy jellegzetes, haragos piros, kör alakú kiütés a felkaron, az oltás beadásának a helye körül. A köznyelv már külön elnevezést is adott a látványos oltási reakciónak, ez a Covid vagy Moderna kar. Bár a nagy kiütés első ránézésre ijesztő, tényleg az, higgyétek el, de az orvosok szerint teljesen ártalmatlan, legfeljebb néhány napig viszkethet, majd nyomtalanul felszívódik. Azt mondják, hogy a kiütés feltétlenül annak a jele, hogy az oltóanyag hatására a szervezet immunrendszere működésbe lépett, azaz az oltás hatásos volt. Hát adja Isten, hogy így legyen. Tényleg nem fájt, csak egy kicsit viszketett, de ki lehetett bírni. Persze én azonnal őrült telefonálgatásba kezdtem, és felhívtam az összes olyan barátomat, akikről már tudtam, hogy megkapták legalább az első oltásukat. Na most, a rögtönzött telefonos közvéleménykutatásom eredménye annyi lett, hogy ebben a nagy merítésben is nagyítóval kellett keresnem olyat, akinek bármiféle nyavajája lett volna az oltás utáni napokban. A jelek szerint én még olyan mellékhatásokat is éreztem, és olyasmik is előjöttek rajtam, amikkel a szakemberek is csak ritkán találkoznak. No comment, vagy édesanyám mondaná, no kommentatúra. Na most ezen felbuzdulva írtam egy SMS-t a kedvenc dokimnak, aki a biztonság kedvéért másnap berendelt egy vizsgálatra. És hát azt tudnotok kell, hogy én nem az a fajta hipohonder vagyok, aki az őrülete ellenére állandóan orvoshoz jár, úgyhogy ezért picit izgultam, de szerencsére most is alaptalan volt minden félelmem. Kiderült, hogy egy kicsit hevesebben reagált a szervezetem az oltásra, de alapvetően minden rendben van velem, legalábbis ebből a szempontból. Na és most, ugye? Mivel akik ismernek, jól tudják, hogy bármilyen témáról való beszélgetés közben szemrebbenés nélkül át tudok kötni a parfümökre, jöjjön egy zseniális átkötés. Tadám! Említettem már, hogy parfümbolond vagyok, ezért megragadta a figyelmemet a szaglás és vagy ízlelés elvesztése, mint a Covid-fertőzés egyik tünete. Na most ez rögtön kiváló okot adott arra, hogy non-stop parfümöket szaglázhassak, persze csak azért, hogy ellenőrizzem, nem fertőződtem-e meg. Szegény jó férjemet, Richardot eddig is az őrületbe kergettem a mániámmal, mert gyakran 3-4 különböző parfümöt teszteltem egyszerre, csuklóra, a könyökhajlatba, esetleg nyakszirtre löttyintve, tébolyultan rohangálok ilyenkor Richard után, hogy na ezt szagold meg! A módszeremet azzal fejlesztettem tökére, hogy amikor esténként a fürdőkádból csupa szappanhabosan nem tud kimenekülni a gyáva, akkor most a markomban vagy felkiáltással betelepszek egy kis hokedlivel a kád mellé, és hát ilyenkor ugye kénytelen az összes illatot véleményezni, amit az orra alá dugok. Mondjuk ezekről az esetek 90%-ában lesújtóan nyilatkozik, de mindegy, én nem adom fel egykönnyen, hisz ismertek. Amúgy ez a fürdőszobás dolog nálunk egyfajta szeánsz is, mert nem csupán az új illatokat teszteltetem levele, szegényel, hanem gyakran itt beszéljük meg a világ dolgait, a napi aktualitásokat, úgyhogy beszélgetünk is. Na, de visszatérve a szagláshoz. Nemrég olvastam egy érdekes cikket az egyik leghíresebb magyar parfümzsenivel, amelyben arról beszélt, hogy jelenleg egy anti-covid illatszett kifejlesztését tervezi, hogy aki elvesztette az íz- és szagérzékelését, esetleg hamarabb helyre tudjon jönni. Na én erre természetesen óriási gellert kaptam, vigyázzat, ez képzavar volt, ismét, mindegy, de végre újra egy téma,
amit parfümökhez lehet kötni, úgyhogy boldog voltam, és nekiláttam rendszerezni, végig szaglászni, és persze Richardnak is megmutatni a gyűjteményem esetleg ideillő darabjait. Nem nevezhetném osztatlan sikernek az akciómat, de minden esetre annak örülök, hogy mindketten érezzük az illatokat. Mondjuk Richard titokban szerintem azt kívánja, hogy bárcsak ne érezne olyan intenzíven, mert azt tudnotok kell róla, hogy hihetetlen kifinomult a szaglása is. Kis túlzással szerintem még a reptéri drogkereső kutyák is megérigyelnék, csak így mellékesen jegyzem meg. De mik lehetnek az igazán ütős, orbavágós illatok? A már említett cikkben is külön kiemelik az intenzív illatokat, mint például kávé, fahéj, szegfűszeg, banán, citrusok, és gondolkodtam, hogy ezek közül nekem mik lehetnek benne a kedvenc parfümjeimben. Ráadásul Richard egyelőre még nem kapott oltást, úgyhogy a kellemeset a hasznossal alapon üldözőbe vettem a palit, de nyilván csak azért, hogy meggyőződjek róla, hogy még egészséges, szóval szó sincs a szaglása elvesztéséről. Na most, a jódos mellékzöngéjű parfümöm az kiverte nála a biztosítékot, nem csodálom, de a kávés tubarózsás, egy parfümszakértő, de a kávés tubarózsás illattól kissé megnyugodott, relaxált, lehet, hogy itt használtam ki a pillanatot, hogy egy égett gumiszag alapokon nyugvó rejtélyes üvegcsét húzzak elő, menekült a gyáva. Én mondjuk nem érzek égett gumiszagot ebben a parfümben, inkább füstös virágokat, de nem vitatkozom. Mondjuk mese szépen, hogy egyszer Richard tartan egy kurzust a különböző parfümkreációkról. Édes jó Istenem! Mondjuk, hogy tömören és velősen szokott fogalmazni, hogy egy férfihez illik. Például ez macskapisi, vagy ázott kutyaszőr, meg nem is tudom, miket mondnék, elszenesedett fadarab, meg pincében megbenészedő erdei gyümölcs, szóval őrület, amiket felsorakoztat. Na most a már említett cikk felfedezés előtti napokban egy magyar aukciós portára is ellátogattam, és hogy nem, pont szembe jött velem egy izgalmas hirdetés, amikor is 40 darab mini vintás parfümöt kínált valaki igazán jutányos áron. Én nem tehettem róla, tisztelt bíróság, és most már indokom is volt hivatalosan is a vásárlásra, szigorúan a tudomány kedvéért, illetve a férjem szagló szervének a teszteléséért, tehát meg kellett hoznom ezt az áldozatot, úgyhogy megvettem ezt a kincses dobozt. Ebben amúgy már általában nem kapható parfümök találhatóak, és magángyűjtemény részét képezték, hogy micsoda kincsek lapultak a dobozban. Izgatottan nyilván feltéptem, és több órás örjöngés vette kezdetét, amelynek Richard és Rézike voltak inkább a szenvedő alanyai, mint hálás közönsége. Rézike is elment. Biztos a hátam mögött van, mert nekem hátam mögött is vannak érzékelőim, hogy a macskákról van szó és parfümökről. Édesanyámat már nehezebben tudom becserkészni, mert átlát a szitán, nagyon jól ismer, és mindig hirtelen nagyon sürgős dolga akad, amikor parfümös üvegeket lát meg a kezemben. Mondjuk ezzel néhány barátom és kollégám is így van, de nekik sem kegyelmezek, ők sem ússzák meg, csak még dolgoznom kell az ördögi mestertervemen. Mindegy, szóval a kincseket rejtő doboz tartalma itt van, és hogy nektek is jó legyen, most kiragadok néhányat a kedvenceim közül. Figyelem, itt szolgálati közlemény következik. Ez most itt nem a reklám helye, ez nem egy szponzorált tartalom. Köszönöm. Szóval, rögtön az első, ez Chanel 19-es mini, mert mindig is nagy tisztelője voltam a divatvilág egyik legikonikusabbnak számító nagyasszonyának, Coco Chanelnek. A parfüm 19-es száma Coco születési dátumára utal, mert augusztus 19-én született. Nézzük. Isteni finom időtálló, zöldes illat. Nem azért zöld, mert romlott, csak a beleszippantás után lehet érezni benne a friss, zöld növényeket, a természet illatát, és különben is Chanel megmondta, a nőnek, aki nem használ parfümöt, nincs jövője. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. A második illatot én jelnek vettem, és nektek is ezt kívánom. Ez a Dolce Vita a Diortól, azaz az édes élet, hát ránk férne már valóban. Ó, Istenem, na ez tipikus
olasz életérzés egy pici üvegben, ezt adja nekem vissza, pozitív, napsütötte és boldog illat. Mondjuk a divatház alapítója Christian Dior ezt a parfümöt már sajnos nem ismerhette meg, mert halála után több évtizeddel adták ki, viszont egy jósnő proféciái az ifjú Diornak tényleg valóra váltak. Már látok, az asszonyok egyszer áldani fogják, maga pedig általuk fog boldogulni, Monsieur Dior. Annyira kellemes, napos érzés beleszippantani ebbe az üvegcsébe, hogy nekem tényleg azonnal jobb kedvem lett tőle. Mindig is jó kedvet csinál. Na, és hogy érezzétek még a törődést, kiragadok még egy szépséget, de ezt nem mutatom, meg eltakarom, mert rengeteg emléket idéz fel bennem ez az illat. A parfüm hivatalos reklámját a mesés Indiában forgatták. India színei, illatai, ízei mindig is kedvesek voltak a szívemnek. A szárik, gyönyörű sminkek és ékszerek mind-mind erre a parfümre emlékeztetnek. És most, hogy már benneteket is majd szétvet a kíváncsiság, leleplezem a kis hamist. Ez a Cashmere Chopardtól. Beleszippantok, már alig vártam. Vaníliás, keleties, barackos, fahéjas mámor. Ettől is mindig mosolyogni támad kedvem. Szerintem bukfencnek is ízlik. Bármelyik évszakban szívesen viselem, mondjuk azt mondják, hogy inkább a télhez passzol, de engem ez nem érdekel különösképpen. A pacsoli frissessége és a jázminokkal teli virágcsokor mellett én kókuszt és egy trópusi mangót is érezni vélek benne. Napsütötte, nagyon-nagyon nőies illat. Még jó, hogy a Chopard az ékszerek és az órák mellett ilyen kis csodákat is kreált nekünk, de a férjem nagyon integet, nem tudom, mi baja van. Ja, hogy elfogy a film a gépből, értem, jó, tehát akkor fejezzem be, értem. Szóval, most, hogy ismét lyukat beszéltem a hasatokba, semmi más nem ígérhetek, csak azt, hogy jövök még, és fusson ki, merre lát. Még az is előfordulhat, hogy ha tetszik, ha nem, a jövőben újabb számotokra kedves parfümöket is belekeverek majd valahogy a mondani valómba, hiszen az én világomban szinte mindennek köze van az illatokhoz és az általuk képviselt érzelmekhez és érzésekhez. Addig is, ha van kedvetek, nézzétek meg az eddig kikerült kis videós szösszeneteimet, hallgassátok meg a dalaimat, a zenei kalandozásaimat, amik fent vannak a YouTube csatornámon, vagy esetleg kövessetek be az egyéb közösségi médiás felületeken. Minden támogató visszajelzésnek örülök, és nagyon jól esnek. Nagyon vigyázzatok magatokra, vigyázzatok és figyeljetek oda a szeretteitekre és a környezetetekre is. Millió csók, ölelke és piszi-puszi. És most juss emelem föl a lábam, csak annyira, hogy fel tudjak állni. Na szóval csók. A kígyónő már a mozikban!